Boldog új évet, Hévíz! Jövő évtől nem fogok elkésni sehonnan, az új évben leszokom a dohányzásról, jövőre eljárok sportolni. Ilyen és ehhez hasonló fogadalmakkal próbáljuk újraformálni magunkat az új év első napjaiban. De vajon van-e foganatja, hiszünk-e az újévi fogadalmakban? Ezen nem gondolkoztam el, hogy hiszek ebben, de nem tettem. Nekem mindig csak egy kívánságom van, hogy egészségünk legyen, és az megmaradjon. Fogadalmakban nem, köszönöm szépen. Fogadalmak helyett én nagy családos vagyok, és nekem a 2024-es évben is azt várom, hogy a családommal együtt sok örömben legyen részünk a családunkkal együtt. Nem hiszek bennük, nem fogadok meg semmit. Nem. Fogadalmat nem szoktam tenni, hanem inkább van egy ilyen kis rituálém, és szokásokat szoktam fölírni magamnak egy cetlire, és akkor szilveszterkor, éjfélkor ezt így meggyújtom, elégetem, és ezzel is így próbálom ezt úgy belsőleg eldönteni, hogy mit szeretnék változtatni az életemben. Ha valamit megfogadok, és rájövök, hogy ez nem jó, akkor azt igyekszem nem túlni új évre. Most, aki általában azt mondja, hogy jövő évben fogadalmat, ezt nem fogja megcsinálni. Az a negatív tapasztalatom, hogy ez az új éve egy időeltolás. Amit meg kell tennünk az egészségünk, lelkünk védelmébe, azt azonnal meg kell tenni. Az a fontos. Biztos, hogy van értelme a fogadalmaknak, mert az ember azáltal változik egy kicsit, mert akkor már észreveszi, hogy milyen irányba kell változnia. A fogadalmak tehát megosztják az embereket, azonban abban mindenki megegyezik, hogy van egy-egy kívánsága a jövőt illetően. Nagyon szeretem az itteni borokat, és még több jó bort várok. Igazából jó egészséget, jó szőlőtermést, jó időt hozzá, úgyhogy ennyit. Inkább az, hogy az emberek úgy jobban úgymond szeressék egymást, ne legyen ellenségeskedés, ez az egyik, és a másik, hogy gittácskáék itt legyenek adventkor is, idén. És azért Hévíz maradjon meg ilyennek, amilyen. Az új év és abban az életünk azonban nem a fogadalmakon és a kívánságokon fog múlni, hanem csak és kizárólag rajtunk, a döntéseinken és a tetteinken.